Bizonyára sokan ismeritek a történetem. A nevem Dominic Toretto. Egyszer még fénykoromban, a legdurvább versenyidőszakomban, két autófényezés közben elkövettem egy kis hibát. Jó, nem is olyan kis hibát. Született egy lányom, Steffi Toretto, akinek a jövője nem olyan fényesen alakult, ahogy azt elképzeltem. De a múltam továbbra is kísért, és hátra kell hagynom egy küldetés Steffinek és csapatának, amit még nekem se sikerült megoldanom. Le kell győznünk az Adis friss jogsisokat. Bízom a lányomban és a barátaiban, hogy sikerül nekik. És a Toretto név továbbra is becses marad. Szeretnék javítani történelemben. És ezt hogy képzelíted? Megadtam rá a lehetőséget. Élni kellett volna, kérem szépen vele. Suli után egy FIFA! Nem maga tanárnő! Ja, mehetünk egy messzőről. Adom. Most már visszakaphatom az autóm? Ja. A fogyatékosság hosszantartó fizikai, értelmi, pszichoszociális vagy érzékszervi károsodás, amely számos egyéb akadállyal együtt korlátozhatja egy adott személy teljes, hatékony és másokkal egyenlő társadalmi szerepvállalását. Tisztfekvő! Amúgy fix a Marci már, vagy hallom most a Marci. Suliba. Az útkereszteződés ezt a táblát látja, megfordulhat-e az útkereszteződésbe? Igen. Nem jó. Egy hiba, nem hiba. Hogy tovább? Meddig tart a tábla hatája? Következő útkereszteződés? Igen. Egyen lejjebb az, úgyhogy majdnem. Lakott területen kívül 800 km per hő, sebessége közlekedik, mikor kell szemlélni? Mennyi a rövidebb? Hallod, majdnem, egyen lejjebb. A few moments later. Hát de ez én a famában teljes. Jó, van, majd megyünk.
lányok, napok óta azon gondolkodom, hogy mi hogyan fogunk versenyezni, mikor egyikünknek sincs jogsia és autónk sincs. Nektek van valami rabszállítótok, nem? De tele van. Nekünk van egy loáros kicsikénk, ha gondoljátok, suli után megmutatom, ha az úgy jó. Megnézhetjük. Oké, okay. Köszi. Srácok, kéne tankolnunk egyet, mert villog a szegénységérzés. Megint? Mennyi? 4,80? A gyerekek én ennyi biztos nem fog tankolni. Tavaly ilyenkor fizettek azért, hogy tankoljak ember. Jó van, menjünk, csapoljunk le valamit. Menjünk. Turn down for what? Szerintem jobban járunk, mert úgy motorokat elővesszük. Szerintem. Honnan szerzünk? Várom, van egy! Csapassuk!
azt nem. Akkor ezt én most hazavihetem? Steffi, nem jössz? Menj, gyerünk, Steffi! Menj! Tudom. Most bizonyára sokan úgy gondoljátok, hogy szívtelen vagyok. Pedig amúgy sokat vaciláltam, de nem tehettem mást. Hisz én mégiscsak Toretto vagyok. Ez a véremben van. Nekem győznöm kell. Miután elveszítettük Csőrikét, sok dologra jöttem rá. Először is, hogy hosszú távon tyúkot háziállatként tartani nem is olyan jó ötlet. Jó tanács, maradjatok a kutyánál. Másodszor pedig egy kicsit fontosabb dologra. Rájöttem, hogy én sosem éltem negyedmérföldről negyedmérföldre, és manapság senki más sem. Nem számít, hogy egy vérből valóak vagyunk-e, vagy hogy ugyanúgy gondolunk-e dolgokat. Mert mi mind ugyanazokat a pillanatokat éltük át együtt. És ez tesz minket azzá, akik most vagyunk. Lehetünk akárhol, negyed mérföldre, vagy a világ túlsó felén. Mindig együtt maradunk. És mi mindig testvérek leszünk. Tudjátok, hogy mindenki a frissok. Apának sikerült, meg lehet csapott. Kívunk titeket egy pár vajra. Ezt vetted apára is. Visszamehetek. Nem, hogy mit kellett. Elhúzod magad felé, és hátra. Pipe. Nem jó, nem jön be. Jaj, ne, hát akkor fölugrik ide. Hát ő nagyon nyugodt csirke, nem akar futni. Ki? Én nevettem? Tanár. Bocs, ja, te nevettél? Ja, ez már jó volt, nem? Nézd meg, hogy nevettem-e. Fogalmam nincs. Meanwhile... Menjünk haza, mert én ezt már